Kitty volt a főszereplő, arról szól, hogy elkezd enni késsel, villával egy pizzát, oda lép mögé a pizzajoló, és azt mondja, hogy csettint egyet, megáll Kitty, kiveszi a kezéből, beleharap. Ez volt a forgatókönyv. Aha. Körülbelül 10-szer forgattuk le, mert mindig az volt, hogy a végén már csak azért röhögtünk, mert jött az a pillanat, amikor csettinteni kellett, és nem tudott csettinteni a Dávid. És utána hát is szakadás. Kálmán Zsolt vagyok, üdvözlök benneteket, üdv újra itt a csatornán. A mai nap egy étterem látogatás lesz. Tűz a télben, Vesuvio, Budapest, Lomb utca, 13. kerület. Szevasz, Hello, Mizu! Örülök, hogy itt lehetek, betekintünk a kulisszák mögé. Csaba volt olyan rendes, hogy fogad bennünket itt a főhadiszálláson, pizza műhelybe. Ti sem kezdtétek a gasztronómiai utazást. Mesélj erről nekünk egy kicsit. Szóval vendéglátással foglalkozunk most már nagyságrendileg 15 éve. Gyakorlatilag úgy jutottunk el idáig, tehát ez egy ilyen hobbiból indult vállalkozás volt. Ingatlanokkal foglalkoztam korábban, és a válságnál kellett hoznom egy döntést, hogy el kellett, hogy engedjem gyakorlatilag, és marhára nem tudtam, hogy mit csináljak. Egy dolgot tudtam, hogy szeretek főzni, és hogy nagyon-nagyon érdekel minden, ami a gasztronómiához kapcsolódik. Szerencsére vagyunk ezzel így páran. Igen. És gyakorlatilag így jött egy lehetőség, hogy volt egy igazi kifőzde. Ez mikor? Évek szempontjából? Hát ez 2010, 2011. És akkor átvettük a kifőzdét, fejest ugrottam bele a feleségemmel együtt. Klófoltad a rántott húsokat? Így van, írtuk az étlapot. Tehát ez egy igazán a vendéglátás végeztem, de ilyen jellegű tapasztalatom nem volt előtte. És ez egy tök új dolog volt, ami kicsit ki is rántott abból a valóságból, amit akkor éltem. És gyakorlatilag a kifőzde szépen lassan elkezdett átformálódni egy kiszállítós étteremnél. Nyilván ez a saját igényemből fakadt, hogy abban az időben én úgy gondoltam, meg úgy ítéltem meg, hogy nagyon gyenge volt minőségre a piac, a kiszállító szegmens, és szerettem volna egy picit javítani ezen. Tehát picit ez hozzátenni jó ehhez a sztorihoz, igen. És gyakorlatilag ez addig ment, hogy kinőttük a kifőzdét, azt be is kellett zárjuk, és átálltunk teljesen az online ételkészítésre. Hát innen indult a történet. Az egész történetünk. Gyerekkoromtól kezdve részese volt a pizza, mert imádtam a pizzát mindig. Tehát nyilván a 80-as években azért nem volt olyan minőség, mint azért, ami most elérhető. Azt se tudtuk mi az, hogy nápolyi pizza pontosan. Hát konkrétan igen, tehát ott még azt számított, hogy melyik pizzériában mennyi a feltét, mennyi sajtot tesznek rá, vagy esetleg mennyire ehető vagy ehetetlen. Tehát ott onnan indultunk, de annak ellenére én nagyon szerettem a pizzát, azért mindig ott motoszkált hátul, hogy tök jó lenne egyszer eljutni odáig, hogy csak egy kis pici hely, egy tradicionális nápolyi kemencével valósuljon meg. Sokan magunk ugye a covidos időszak alatt kezdett el ezzel mélyebben foglalkozni, ha jól tudom, nálad is ez ekkor kezdett úgy komolyabban kibontakozni, legalábbis a készítési része, és te is gyakorlatilag hobbista lettél, annak ellenére, hogy már benne voltál a gasztronómiában, csak teljesen más pizzamentes vonalon. Így van. Nekünk nem kellett bezárni a Covid alatt, mivel ilyen stratégiai iparágként minősítettek bennünket, de viszont
marha sok időnk lett, és nekem is lett időm foglalkozni egyéb mással, amíg előtte ugye nem nagyon volt. És hát igen, megnéztem több száz, több ezer videót, többek között a tiédet is láttam, még az elsők között, és elkezdtem otthon kovászos kenyérrel, illetve kovászos pizzával foglalkozni, szigorúan 250 fokos sütőben, tehát hogy sültek a kekszek, meg az alulkelt kenyerek. De gyakorlatilag igen, ott kezdődött valami, és mivel nem igazán volt sikerélményem akkor abban a formában, ezért még jobban felspanolt az a tudat, hogy nem vagyok rá képes, és akkor is meg szeretném tanulni, és gyakorlatilag megerősített abban, hogy próbálják minél több információt és tudást gyakorlatilag összeszedni, ami ehhez kapcsolódik. Hobbistaként mi volt az első komolyabb sütőd? Hát az első sütőm azért Magte volt. És ebből a Nettuno a magasabbik? A Nettuno, igen, magasabbik. Hát nem bíztam magamban eléggé, hogy a kisebbiket vegyem meg, illetve akkor még azt gondoltam, hogy lehet egy kis kenyeret, vagy egy kis más típusú péksütit is fogok benne sütni, de nem, a Magte lett, és hogyha szabad kapcsolnom, hogy miért a Magte lett, azért, mert azon a bizonyos pizza rendezvényen, ami kínáló versenypályán volt, és személyesen is találkoztunk. Azon tartottál egy bemutatót, és olyan pizzát sütöttél rajta látványra és ízre, hogy ott eldőlt bennem minden kérdés. A sáfrányos alapodra emlékszem, amikor vette ki a Zsolti a pizzákat egyesével, és ott azon a kis kakasülőn ültünk, vagy 30-an, és felvágtad azt a kis pizzát, még nem is 4-be, hanem 6-ba, és úgy mindenki olyan volt, mint egy ilyen futóversenyen, hogy mikor kell ugrani, hogy még a 6-ba beleférjek. Szóval ez az élmény, ez a pillanatkép, ez így megmaradt, hogy ez... Ja, de a mosolyod meg az elégedettséged az megmaradt, úgyhogy... De ettem bőven belőle, szóval... Egyébként a sáfrányos pizzát olyan értelemben, hogy sáfrány bele van csempészve az alapszószba a tejszín mascarpone mellé. Ezt egyébként Mártomitól tanultam, és én nem is tudtam előtte, hogy mire jó a sáfrány, vagy ilyesmi, pláne nem, hogy pizzához hogy lehet kötni. Hát igen, ez nálam is vissza-vissza tér a feltételezésbe bizonyos esetekben, úgyhogy imádom. Úgyhogy köszi, Tomi! Ezzel a 400-500 fokkal meg is érkeztünk a nápolyi pizzához. Mi az oka, ami miatt nálad is a nápolyi pizza és a nápolyi pizzéria lett a befutó, a döntés? Olyan tésztát lehet a nápolyi stílusból kihozni, amit én azt gondolom, hogy nagyon nehéz másból. És nyilván az almát a körtével nem szabad összehasonlítani, de valahogy nekem ez állt a legközelebb. Ez a nagyon vékony közép és ez a nagyon levegős, picit roppanos, de mégis habkönnyű szél, ez annyira megfogott, hogy nem volt kérdés. Vesuvio Budapest számomra itt 2026 zord hideg telében, a jégzajlások közepette a Dunán. Számomra ez tűz a télben, de ennél sokkal érdekesebb, hogy nektek honnan jött a név, honnan jött az elnevezés, hogy így fogjátok hívni a pizzaműhelyeteket. Ázsia, tengerpart. Ez Ázsia, tengerpart. Téli nyaralás. Így van, tél a nyárban. És ott vagyunk Kittivel, igen, párhuzamosan ment, hogy mi legyen a neve, és raktam össze az étlapot, tehát hogy egy medenceparton amúgy konkrétan Bangkokban volt ez. Aha. És hát igen, agyaltunk rajta, hogy mindenféle hülyeség eszünkbe jutott, de hogy most nehéz nevet választani, hogy utaljon teljesen egyértelműen arra, amivel foglalkozunk, illetve legyen olyan, amilyen még nincs, főleg mondjuk világszinten nehéz, de Magyarországon, és hogy egy kicsit a mögöttes gondolatsor jellemezze azt a terméket, gyakorlatilag amit, meg azt a szolgáltatást, amit képvisel. Nagyon sokat gondolkodtunk, hogy mi legyen, szenvedtünk vele igazából, meg volt már az étlap, meg voltak a pizzák, egy dolog volt biztos, hogy Nápoly. Aha. És mindenféle olasz szó nevek eszünkbe jutott, igazából nem haladtunk semmire, aztán beugrott a triviális, hogy ha már Nápoly, tűz, akkor legyen Vesuvio. Süssünk a Vezúvon. Nincs is ennél jobb, mint amikor Bangkokba ez jut eszetekbe. Hosszú volt a nyaralás. Ja. Hol tanultad?
kitől tanultad a nápolyi pizza rejtelmeit? Hát én Fábiónál tanultam. 2024 nyarán sikerült eljutnom hozzá egy egyhetes kurzusra. Igazából egyhetesnek indult, aztán 2 hetes lett belőle. Jól láttam, hogy ott van ezzel kapcsolatos Igen. bizonyítvány? Igen. Mielőtt megfogalmazódott bennem, hogy szeretnék egy pizzériát, ami saját, nyilván azt tudtam, hogy egy komolyabb szakembertől szeretném megtanulni azt, amit csak tudok, és azt, mindent, amit lehet magyarul. Talán a legelső olyan olaszországi pizzajoló, pizzamester, akihez el tudtam jutni minél rövidebb idő alatt, az ő volt gyakorlatilag, és nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy személyesen is oktatott. Gyakorlatilag egy hetesnek indult az oktatás, és 2 hetes lett a vége. Egy komoly Pizza Village-es munkával, gyakorlatilag Bele a sürejébe. ki lettem maxolva, egy reggel 8-tól éjfélig tanfolyam és munka, és tanfolyam és munka, de óriási élmény volt. Szóval igen, a szakmaiságot azt ott kezdtem el, ő megmutatta az irányt, hogy merre kéne menni, és gyakorlatilag onnantól kezdve a saját magam uraként próbálom a saját tésztavezetésemet. Mi az, amit ott láttál, tanultál és hoztál magaddal, és gyakorlatilag beépült ide a mindennapokba a műhely munkába? A pizzérián belül gyakorlatilag egy iszonyatosan jól felépített logisztika ment, ahogy az ottani kollégák össze tudtak dolgozni, nyilván óriási rutinnal, de hogyha pörgés volt, akkor nagyon-nagyon sok pizzát ki tudtak adni. Hogy a legnagyobb tapasztalat az mind a pizzériában, mind a Pizza Village-en elvégzett munkát tekintve az a nagyon nagy pörgés, és ez a nagyon összehangolt, általuk összehangolt munka volt. Aha. És ezt tudom hasznosítani. Aha. És ugye nálatok, ha jól gondolom, akkor domináns a kiszállításra való pizza készítés, tehát ez az üzleti profilnak a domináns része. Igen. Ennek ellenére persze van egy vendégtér, ahova be tud ülni pár ember, és meg tudja enni frissen is a pizzát. Igen. De gondolom akkor ebbe a folyamatba ez elég direkt módon kamatoztatható tudás és rálátás. Abszolút. És nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy ez így történt, mert ugye mi erre vagyunk berendezkedve lassan 15 éve, hogy kisebb-nagyobb partnerekkel működünk együtt, akiknek megpróbálunk minél jobb minőségű ételt biztosítani. Bejött a pizza, és az első gondolatom az volt, hogy úristen, mi van, hogyha egy adott időre berendelnek 100 pizzát. Aha. Tehát hogy még tudsz 100 pizzát legyártani Így van. gyorsan, úgyhogy van. még relatíve friss is maradjon, mire az emberek elkezdik enni, és akkor ebben benne a kiszállítás, a begyártás, Igen. és akkor ahhoz kell egy koncentrált csapatmunka. Igen, és gyakorlatilag meg se nyílt a pizzéria, átalakítási munkák folytak, és én már ezen agyaltam. Szóval nálam is a 100-as, mint ahogy általában a pizza szerelmeseknél sem így van. Mai napig különben ez a legnehezebb feladat itt a pizzériában. Tehát egy szép pizzát mindenki meg tud sütni, hogyha odafigyel és koncentrál, de mondjuk 100 szép pizzát adott időre, ott azért össze kell hangolni a csapatot. Nekem nagyon szerencsém van, mert iszonyatosan jó csapattal dolgozhatok együtt, és nagyon szeretem mindenki ezt. Szakmázunk egy kicsit, nézzünk be a kulisszatitkokba. Tudod, mitben szeretnénk mások lenni amúgy? A pizzériáknak a többsége direkt tésztával dolgozik. A direkt tészta soha a büdös életben nem lesz olyan, mint egy bigás tészta, soha. Azt akárki akármit mond. Hogyha egy erős lisztből csinálunk egy komoly bigát, és azt tovább visszük és érleljük, akkor nem tudja szerintem még egy 4 napos erős lisztből készített sima direkt tészta sem azt a roppanosságot, azt a levegősséget. Ebben szeretnénk mások lenni. Nyilván ez sokkal több energiát igényel tőlünk, részünkről, több fázisban van kelesztve a tészta, de ettől lesz szép, hogy ezt megpróbáljuk ezt a minőségű pizza élményt pizzéria szintre emelni. Kortás pizzáról beszélünk, vagy ne talántán kanottós
elképzeléseitek vannak ebben a skálában? Te hol látod a ti stílusotokat? Hát, hogyha jellemezni kéne, akkor nem húznám saját magunkat egyikre se, hanem ebben is próbálunk egy picit mások lenni, mert nagyon szeretjük a canottós pizzát, de mondjuk feltétekben inkább hagyományőrzőek vagyunk. A kettőnek a mixéből lesz szerintem egy ilyen zseniális parádés, néha egyszerűbb, de annál többet nyújtó pizza gyakorlatilag valahova ide, de akár a kortárs is szóba jöhet. Legtöbb pizzéria ikonikus darabja maga a kemence, és hát ahogy látom, nálad is egy ékszer található itt a pizzéria középpontjába. Csak nem Pavesi Forni kemencéről beszélünk. De, arról. Köszönöm a tippet, ez nagyban neked köszönhető, mielőtt megvásároltuk volna, akkor te segítettél benne nagyon sokat. Rengeteg tippet, trükköt és infót adtál bizonyos kemencékről, hogy te mit választanál. Nekem ugye én nem értettem sem ennyire hozzá, egyetlen egy tapasztalatom volt, amivel kint Nápolyban tanultam sütni. Az nem forgós kemence volt, és az a gyártó nem gyárt forgós kemencét, és elég bizonytalan voltam, hogy mi a jó irány, tehát hogy mi lehet a jó és a rossz döntés, és ebben sokat segítettél. Végül is igen, hát a Pavesire esett, hát nem bánt. De ugye ennek van egy sztoria, volt egy-két év, amikor nekem a szakmai lehetőségek a munkahelyemen megadták, hogy Tajvanon töltsek el több időt. Tehát abban a 2 évben valami, nem is tudom, 6-8-szor sikerült kiutazni, és annak ellenére persze, hogy munkával telt az időnek a döntő része, de azért volt egy pici szabad idő, és akkor mi mást, mint pizza témát próbáltam keresni, próbáltam felfedezni a lehetőségeket, illetve hogy hova jutott a pizzakultúra ott Ázsiában, Tajvanon, és ott sikerült felfedeznem talán az ország egyetlen Canotto pizzériáját, kortárs pizzériáját, a Pizza Roundot, és a Pizza Roundon belül szembesültem azzal, hogy létezik egyáltalán olyan gyártó, amit úgy hívnak, hogy Pavesi Forni, és igazából innen ismertem meg ezt a céget. What is the oven? Is it made here in Taiwan or is it this is from Italy. imported? Import from Italy. From Italy? The brand is Pavesi. Pavesi. Okay. Yeah. All right. És amikor megkerestél a kérdéseddel, hogy mit javaslok, akkor ennek ez a története, hogy ez igazából Tajvanról jött az ihlet, Ázsiából, és akkor ezek szerint nálad is ők lettek a befutók. Abszolút, igen. Hát Magyarországon, amikor ezt tavaly nyáron sikerült megvásárolni, megrendelni és megvásárolni, akkor Magyarországon ez volt a harmadik ilyen kemence, szóval nem hétköznapi, nem minden nap nincs belőle sok. Nyilván ez az ára miatt is van, de én ajánlani tudom mindenkinek, aki hasonlóban gondolkodik. Beszéljünk egy kicsit a kemencéről. Megkönnyíti nagyon a munkánkat. Gyakorlatilag tudjuk a forgási sebességet befolyásolni egy ilyen frekvenciaváltóval, illetve oda-vissza kapcsolás, ez a forgási irányt befolyásolja. Tehát ez egyszer kizárólag a forgásról szól, illetve a másik vezérlésen tudjuk beállítani a hőmérsékletet. Nem ennyi hőmérséklet van a kemencénkben, hanem ez egy kemencében egy köztes hőmérséklet, hanem hogyha rámérünk, akkor nagyjából ilyen 400 és 450 fok között találjuk meg az igazságot. Nyilván attól függ, ez a kövön mérve? A 400-450? A kövön és a tető. A kupolából ott azért melegebb van, gondolom. Így van. Aha. Hát ez nagyjából a kemencének közepén található hőmérséklet. Aha. Szuper. És akkor ebben hány pizzát lehet sütni, és ti mennyivel szoktatok menni? Hány pizzával így egy időben? Mi az, ami így bevált? Hát ami bevált, az a nagyon-nagyon safety, az a 3. Aha. Hogyha nagy a pörgés, akkor 4 az még kényelmesen bemegy. Elméletileg 6-ot bele lehetne tenni, de... Ja, az már necces, cipőkanalas egy kicsit. Több a hiba lehetőség, így van. Aha. És maga a forgózsámoly léte és működése, azt mi a tapasztalatotok, ez mennyit tesz hozzá a dolgokhoz? Hát nagyon-nagyon sokat tesz hozzá, nagyon megkönnyíti a munkánkat gyakorlatilag.
nem kell, hogy egy ember folyamatosan egy nagy pörgésnél itt álljon és a kemencés funkciót töltse be, hanem gyakorlatilag, hogyha valakinek jó a fejben működő órája, akkor beveti a pizzákat, és utána tud más csinálni. Tehát, hogyha jól be van állítva a kemence, és mondjuk a kemencének az alja az nem éget, akkor onnantól kezdve van minimum 1 percem bármit is csinálni. És akkor ez igazából csak rásegít, vagy teljesen tehermentesít a forgatásigény szempontjából? Hát muszáj, hogy forgassuk, illetve inkább azért kell törődni a pizzával a kemencén belül, mert hogy az alja, hogyha esetleg gyorsabban megsül, akkor muszáj, hogy hozzányúljunk, de akkor igazából rásegít, illetve a mennyiségnél ad egy kis stabilitást. Abszolút így van. Szakmázunk tovább, nézzük meg a tésztavezetésetek részleteit, az egyes folyamatlépéseket. Említetted, hogy igazából egy indirekt módszerrel készül a tészta, akkor lássuk. 50%-os hidratációjú bigát készítetek. 50%-os hidratációjú bigát, igen. Én így is tanultam, igazándiból Antonio, aki jó barát és egy kicsit mentorként is gondolok rá, ő forgalmaz ezt a lisztet, és ő mondta, hogy menjek lejjebb, mert elég neki a 47-48%. Hát ebben nem hallgatok rá, bocs. De én így tanultam nálunk, nekünk ez tök jól bevált receptúra, tehát jól működik. Így is nehéz amúgy, tehát erős a liszt, nehéz szépen homogénre keverni. Gyakorlatilag mi így indultunk el, mint pizzéria, 100% bigával, és akkor szépen lassan a saját pizzéria szintű tapasztalás az volt, hogy elkezdtük csökkenteni, és a bevált receptünk gyakorlatilag az lett, hogy 50% a biga és 50% a friss liszt. Gyakorlatilag, hogyha bekeverjük a bigát, akkor szobahőmérsékleten, illetve éttermi helység hőmérsékleten tartjuk kb. 1,5-2 órát. Lezárt dobozban, és berakjuk 5 fokos hűtőben 48 órára. Ez, hogy egyébként 48 órát megy a bigátok, ez számomra legalábbis ez egyedi. Én nem találkoztam még se hobbistával, hogyha őszinte akarok lenni, se kereskedelmi tevékenységet folytató pizzás helyszínnel, ahol 48 óráig mennének a bigával. Ez jellemzően 10 pár órától kezdve maximum ilyen 20-24 óra szokott lenni, és ilyen szempontból szerintem teljesen egyediek vagytok, legalábbis azon a pizza térképen, ami az én fejemben van. Ez jó, meg akkor ez ugye ad egy választ arra, hogy mibe vagytok egyediek, vagy mibe tudtok egyediek lenni. Hogy jött ez, hogy 48 óra? Ezt tanították, ellested valahol, egyéni innováció? Mindegyik, amiket felsoroltál. Szerintem, hát először is, amikor az első olyan ember, aki számomra hiteles volt, pizzaiolo, olasz pizzaiolo Fábio, azt mondta, hogy 24-48 órát kell a bigát érlelni ahhoz, hogy tökéletes végeredményt érjünk el, de feltétele az, hogy egy jó minőségű erős lisztet használjunk. Igen. Akkor ez bennem megragadt, és én pontosan tudtam, hogy a 24 és a 48 óra közötti résznél én vagyok a 48. Teljesen le volt osztva ez a lap a fejemben már akkor, és gyakorlatilag a lisztválasztásnál törekedtem erre, hogy melyik képes, és mielőtt eljutottunk eddig a lisztig, elég sok lisztet kipróbáltam, és néhány olyan liszt volt, ami képes volt arra, és nem fújta össze magát, és nem romlott a minősége gyakorlatilag. Akkor valószínűleg ez egy teljesen egyedi ízvilágot jelent, már így az előtésztás szempontból. Nagyon fontos számunkra az, hogy
hogy meddig tudjuk felhasználni azt a tésztát. Meddig tudjátok egyébként? Hát ezzel a technikával gyakorlatilag, ami egy stabil, jó, megbízható minőség, az 48 óra, tehát 2 nap. Hogyha még szűkíteni szeretném, akkor azt mondom 36 óra, de a 48-ban még simán beleférünk. Tehát 48 óra biga, akkor utána a csúcsponthoz mennyi idő múlva érkezünk? 48 óra. Aha, akkor kétszer 48 óra igazából a tésztavezetésnek az idő Igen. blokkja, és akkor ezután jön az, hogy süttök belőle, Így van. és akkor a sütés az még további 48 óráig tud menni. Így van. Tehát ilyen 3x 48 órás fázisokba Igen. garázdálkodtok. Arra törekszünk, igazándiból én ezt az intervallumot egy kicsit jobban behatárolnám, Aha. és nem fixen a 3x48 óra, mert ott már nagyon kockázatos és rizikós a tészta. De azt mondom, hogy az első 48 órára törekszünk a bigában. A második 48 órát szeretnénk elérni, Aha. de nem mindig sikerül, és valamikor csak akár 24 óra. A harmadik 48 órát pedig már nem szeretjük annyira, mert ott már nem tud akkorát robbanni a széle, ott az erő szépen kimegy belőle, viszont nagyon-nagyon finom ízre, és még tudja azt, amit mi belőttünk saját magunk minőségbe. Még van tartása, de a robbanékonyság az már Így van. alább hagy, de cserébe Így van. kaptok extra ízeket. Így van, meg Egyedi pizzeria dolgokat. szinten amúgy nagyon-nagyon nehéz dolgozni egy 3x48 órás tésztával. Tehát Az még biztos. otthon elrontod egyet-egyet és elnyúlik, vagy sokkal lágyabb, tehát nehezebben kezelhető, vagy átázik, vagy átjukad, akkor így csinálsz, hogy jó Ja. van, nem baj, még ott van még 4-5-6 és magamnak sütöm. Ez pizzeria szinten, amikor elindul egy ebéd, vagy egy vacsora, vagy egy céges rendelés, és kiderül a tésztáról, hogy ilyen fázisban van, hát ott azért Lehet izzadni. igen, kapkodjuk a levegőt. Ő lenne a dagasztógépetek, amit használtok a biga és a frissítőliszt találkozásához. Így van, abszolút, ez egy gyönyörű De megfogalmazás. nem a biga Igen, elkészítéséhez. igen. Ez a gép 2 sebességet tud, 2-t. van egy lassú fokozat, van egy gyors fokozat, tehát nem egy, Jobb igen, gomb, bal gomb. igen, nem egy bonyolult rendszer, Aha. van egy biztonsági gombbal ellátott bekapcsoló és kikapcsoló gomb. Hát nagyjából szerintem mindent elmondtam erről. Aha. Akkor ez egy maximális funkcionalitású. Ez mi maximálisan meg vagyunk vele elégedve. Aha. Igazából pontosan azt tudja, amit mi szeretnénk. Tehát hogy forog, és meg tudja csinálni gyönyörűen a tésztát. Egyébként ezt hogy használjátok? Az elején mentek a lassúval, és akkor van egy pont, amikor gyorsítatok a 2-es fokozatra, vagy azt nem is használjátok? Hogy működik ez? Sok mindent kipróbáltunk, ezeknek a különböző kombinációját, és a saját tapasztalat az lett, hogy a legjobb minőséget akkor érjük el, hogy kizárólag a lassút használjuk. Ez olyan szempontból biztos, hogy jó, hogy a gép által okozott melegedési tényezőt azt féken tartja, Igen. és ezáltal a dagasztási időt meg tudod nyújtani, hogyha Így van. szükséges. A teljes dagasztási idő az ilyen 25 és 30 perc közé esik. Nagyjából egy kicsit megpihentetjük ott még az üstben, de sokat már nem kell vele. Hát ugye a 50% bigát használunk, ami 5 fokos hűtőből eleve jön. hűtött, igen. Eleve hűtött. Mi hűtött vizet használunk hozzá, ami szintén 5 fokra van 5 visszahűtve. fok. És még egy trükkünk van, amit mostanában kezdtünk el használni, hogy a kimért lisztet berakjuk nagy shavingekbe és bemegy a hűtőbe, Aha. szóval És az is 5 fokra? Akkor 5 fokra, Aha. szóval a célunk az mindig az, hogy akármeddig megy a dagasztás, a hőmérsékletet minél lejjebb tudjuk tartani. Most amit nekem tanítottak, az volt, hogy 23 fok fölé nem menjünk, mert ott egészen más folyamatok indulnak meg. Én eztre azt gondolom, hogy nálam a maximum a 20, de sokkal jobban szeretem a maximum 18-at. Aha. Hogyha ezt sikerül elérni nagy tételben, tehát nagyobb mennyiségben, akkor tökre elégedettek vagyunk. Egyébként ugye vannak a piacon olyan, nem sok, de van hébe-hóba egy olyan gép, amihez föl lehet tépőzárazni egy ilyen jégakut. Tényleg? Aha, van ilyen. Nem tudom, hogy az ipari ilyen méretű modelljüknél ez van-e, de igen, tehát létezik már ez a piacon, és akkor azzal fölcsatolod, egy ideig hagyod, hogy átvegye a hőmérsékletet, illetve egy kicsit a merevsége a jégakunak az enged magából, és akkor utána kezdesz el vele dolgozni, amikor már belül érzed, hogy
hogy átvette a jégből a hőmérsékletet. Nekem volt ilyen gépem, én használtam ezt a funkcióját, és hozzá is szoktam, szerettem. De aztán különböző okokból cseréltem a gépet, és hát igen, a nagy többség, a mainstream az ilyen feature-öket nem tartalmaz, de ezt egyébként Kurucsai Tomi barátomtól halván, mint technika, én fagyasztott kukoricát vagy borsót használok, és azt egy 4 óra 20 percre berakom az edénybe, úgy, hogy magát a kampót is takarja magába, és akkor ez ad egy behűtési lehetőséget, úgyhogy mindenkinek, akinek esetleg van ilyen igénye, és az egyéb hőtényezőkkel nem tud megfelelő eredményt elérni, akkor ezzel rá tud segíteni a folyamatra, de ez szerintem működik ipari körülmények között is, úgyhogy hajrá! Hogyha befejezzük a dagasztást, akkor a bucizás gondolom ismét ezen a pulton, ahol a bigázás is zajlik, fog bonyolódni. Mekkora bucikkal mentek egyébként, ilyen 280, 275, 270? 290 kötőjel 300 g. 290-300 g? Így van. Na, az elég méretes. Hát belefér az dobozba? Bele. A szél miatt azért kell a mennyiség. Aha, na, az jó. Ha megvan a bucizás, bekerül a ládába, akkor utána azzal még mi történik? Van itt egy kis szobahős, 1-2 óra, aztán az 5 fok? Vagy... Tehát hagyunk neki egy pici időt. Aha. Mindenképp kell, hogy meginduljon, hogyha nem indul meg, akkor gyakorlatilag azt a kelési fázist az elején elfolytjuk, ami a tésztában van. Hát ez nagyjából ugye változó, ez attól is függ, hogy milyen évszak van, éppen milyen kedve van a tésztának, de ez nagyságrendileg egy ilyen 2-3 óra szokott lenni, hogyha nagy általánosságot kell mondanom. Akkor lessük meg a bucikat. 4,5 fok, ha jól látom. Így van. Ez éppen aktuális. Hát ez általában mindig le van véve ilyen 3 fok környékére, nyilván a nyitogatástól azért ez mindig változik, tehát nagyon gyorsan fel tud melegedni, főleg itt azért, hogy mit tudom, 25 fok környéke van. Hát, hogyha megnézzük, akkor itt több fázisú tésztát találunk. Na, nézzük meg a tetejét. Mindegyik fel van címkézve, hogy mikor készült a biga, tehát ez most ugye február 4-e van, ez egy január 30-ai bigából készült, ez azt jelenti, hogy 5 napos tészta, hát annak megfelelő a kinézete. Vannak bubik rendesen. Hát vannak bubik, ő még tudja azt az erőt, amire nekünk szükségünk van, így a szélére gondolok, tehát még megvan benne. Ez holnap már nem fogjuk tudni használni, tehát hogyha ma nem fogy esetleg el, akkor holnap ezt vissza fogjuk tudni frissíteni liszttel, és akkor megint kapunk egy szuper jó tésztát. Hány százalékban használjátok előtésztaként a kész tésztát? Hát a kész tésztát az maximum 50, tehát a 33 és az 50 között. Attól függ, hogy mennyi marad meg gyakorlatilag, de hogyha mondjuk, hála Istennek nem szokott sok megmaradni, hogyha több marad meg, akkor inkább 2 fázisban frissítjük. A legjobb tésztát abból szoktuk készíteni, egyetlen egy hátránya van, hogyha valamit kell mondani hátrányként, hogy sokkal rövidebb az élet annak a tésztának, tehát a felhasználhatósági ideje, mint egy bigásnak, vagy egy direktnek, vagy egy akármilyen másnak. Tehát, hogyha a meglévő tésztát befrissítjük, másnap zseniális pizzát tudunk belőle sütni estig. És ott elfárad. Mi volt a fejedben, amikor alkottad az étlapot? Én ragaszkodok inkább a hagyományokhoz és a tradicionális feltételezés irányába indultunk el. Sokféle olyan pizza van, ami mondjuk Nápoly és környékéhez köthető típusra. Mi nagyon fogy az a pikante és a cotto, a főcsonkás és a csípős szalámi. Minden helynek egyébként van valami egyedisége, signature pizzája. Igen. A Vesuvio néven elérhető a pizza, gyakorlatilag egy fehér alapos pizza és húsmentes. Mind a kettőtől nagyon féltem, hogy merjek-e fehér alapos pizzával úgymond a nagy közönség elé állni, ami saját pizzaként fut az étlapon, illetve merjek-e húsmentes pizzával kiállni. Most sikerült ezt a kettőt megugranom. Csinálunk egy mascarpone és ricottás, enyhén, nagyon-nagyon pici fokhagymával és sóval egy alapot. Ez nálunk a fehér alap, más pizzán is, ahol fehér alap. Ricotta, mascarpone arány?
50-50%. 50%. És akkor valamivel lazítjátok még? Egy nagyon pici tejjel. Akkor fehér alap, és mi van még magán a pizzán? Hát használunk fior de latte sajtot, Oké. használunk friss champignongombát, használunk erdei gomba mixet, ami igazándiból egy hőkezelt, előre félig elkészített forma, de ízvilágra szerintem nagyon jó. Így megsütjük a pizzát, és akkor utófeltétként gyakorlatilag szarvasgombaolajjal és friss petrezselyemmel díszítjük. Tetszik a petrezselyem, mert azt gondolom ad egy illatot, meg egy ilyen Abszolút. extra ízt neki. A szarvasgombát azt nem kell bemutatni, én nagy szarvasgomba hívő vagyok. Figyelj, szerintem ha jutunk odáig, hogy még süthetek is nálad, akkor szerintem én ezt fogom bevállalni. Abszolút. Nincs más hátra, süssünk egyet, úgyhogy én belecsapok ebbe a Vezuvióba. Te mit fogsz sütni? Ó, ez váratlan miért? Hát egy margaritát szerintem. Margarita? Na, nagyon profin kinyújtottad ezt a pizzát. Igyekszek, bár a formatartás ezzel a tészta vezetéssel, hogyha az ember próbálja kerülni a szögletes dolgokat, akkor azért kihívásokat jelent. Igen. A fehér alappal fehér alap. kezdjük. Igen, szóval ebbe a fehér alapba 50% a mascarpone, 50% a ricotta, teszünk bele egy pici tejet, megsózzuk és borsozzuk. Következő a fior di latte sajt, azt ott a jobb oldalon találod. És a kétféle gombát azt itt találod. Aha. Friss gomba és az erdei gomba mix. Ott szokták. Finom. Na hát ez az 5 napos tésztánk, tehát ez még benne van abban, hogy ha a szélét megnézzük, ez még pont benne van abban, hogy az erő még megvan, hogy robbanjon a széle, de innentől már lefelé vezet az út, szóval ezt holnap délelőtt még fogjuk tudni használni, most már mindjárt este van, de délutána már el fogjuk engedni és vissza fogjuk dagasztani. Nekem ez nagyon bejön. Tehát ezzel a petrezselyem zölddel végén megkoronázva úgy, hogy lépünk egy szintet a szarvasgombás olajon, magasabbra, finom gombákkal, jó kis tejszín nélküli, tejjel lazított fehér alappal. Igen. Nagyon finom. Francián ilyenkor tekerek, hogy gyorsabban forogjon, illetve mindjárt rá fog tolni egy kis sárkányt, hogy nagyobb hőt kapjon, intenzívebben kapja a hőt, és akkor, ha minden jól megy, akkor sokkal szebbre fog sülni, és sokkal szebb lesz a végeredménye.
trüfféle margarita. Vélemény? Csak mutasd, azt mondta, nem akarsz beszélni. Én csak tartom. De szóval mi a szakmai véleményed, Dondi? Ennyi? De azért valamit mondanál is hozzá. Ahogy mondaná Bődő, hogy nincsenek semmi bajak. Sárga póló, sugárveszély. Alarm. Nem árulok el nagy titkot, hogy van egy Facebook csoport, Pizza Canotto and You, és te, illetve a nevemhez kötődő YouTube csatorna. Ennek a közösségnek mi az, amit üzennél? Hát, hogy mindenki süssön sok szeretettel és nagy alázattal és türelemmel, mert ennél jobb dolog szerintem kevés van a Földön. Ez így van. Köszönjük szépen. Örülök, hogy itt lehettem. Ciao. Köszönjük, ciao.